Sziasztok, Stix vagyok. Itt van velem TNT Hello! és HJ. Hi. És ez a Random Kerék első adása, felvétele, tesztje talán. És hogy miért Random Kerék, ezt mindjárt meg tudjátok. Sorsoljuk ki az első játékunkat. Hú, de izgulok. Hát ez nagyon pörög. Igen. Szerintem túl pörgött, nem? Szemrák az meg lesz a végére. Csak nem. Guns of Icarus-ozni fogjuk az első körben. Azt tök jó. Én ezt nem látom. Egy vágás után vissza is térünk a játékkal. Itt is vagyunk a Guns of Icarus-szal. Most már csak várjuk, hogy készen legyenek a csapatok. És léghajóra fel. Szárazföldi patkány. Rar. Na. Krankhajók készen? Hát. Mindenki. Elég vicces lesz. Meg vagyunk. Mutasd meg szépen a nézőknek, milyen szép hajónk van. Mit fognak szénni aratni a népek. Semmit nem értek a játékhoz, szóval... Aha, elkezdtük. Nem, akkor inkább nem Szerintem mutasd meg. egyikünk se ért hozzá olyan nagyon. First reach, that kills to win. Angol vagy. Úgyhogy jó tanácsokat lehet adni. Mondjuk ne hallj meg, vagy ilyesmi. Az azért hasznos. És csak olyan emberektől fogadjuk el, aki még nem játszott a játékkal. Bizony. Na, És Helyé, kivételesen hogy olyan ne volt írd. dolga. itt is vagyok, rohadt érzékeny az egerem, de most már nem érdekem. Milyen kaszba jöttem? Azt hiszem lövő vagyok. TNT a kapitányunk. Én vagyok a És- kapitány. Kipajti. Harcra fel. TNT kipajti. Úgyhogy ne lepjen meg, hogyha véletlenül TNT pajtinak hívjuk, mert... És akkor... Tisztázzuk le, milyen színűek vagyunk? Piros. Jó, ez itt mellettünk ugyanúgy piros. És A alig van piros az egy legénység. szép szín. Na, akkor De én a zöldet szeretem. Hát keressünk, most olyan nincs. keressünk patkányokat és lőjük szét őket. Pajti, nem zuhansz le. Nem engedem. Ott vannak fönn 600, a Ja, másik látni. is 600. Két goldfish. Coming to... Hol? Ja, itt van mellettünk, akkor én Oh! Milyen jó vagyok, két engineer lövi a hajókat. Hát gyere! Megyek. Jaj, Gyere, mert mi meg már elkezdtünk zuhanni. oké. Ez jó dolog. Aha, ezt már alig lehet irányítani. Jó van, Messze, ha balon gyulladják volna ki. egy kis. Gyulladják ki! Jó, ez egy kellően jól kezdődő kör. És nem tudok fel. Hát ez nagyon. De ugye a haverunkkal nem tudom, hogy mi van, hogy azok meg sem mozdulnak. De... Ja nem, ez ellenfél. Minden piros. Jó, ez a szép jó, volt. Na jó, most már Én a víz alatt ugye rohangálok. tenger alatt járvizem. Átmentünk tenger alatt járóba. Nagyszerű. Hagyjál már élni. Hát hihetetlen. Oké. Csak bele sem Jó, tudok szállni. jó. Meghaltunk. Zuhanjunk le aztán, jó? Hát, Hát ja, lehet, hogy... konkrétan már az. Alig lehet De- mozgatni a lövész cuccon. Örüljön, hogy Na jó. mozog. Hol van az akám? Nem lehet lőni azzal? Nem, az elfogyott. Amúgy Oké, havárunk az sorozom. miért nem segít? Csak ez most csak egy kérdés, hogy Haverunk- az most van. Nem tudom, én most éppen Neki- sorozom ezt a rohadékot. Oké, Igen, kapja azt a látom, az kritet, szép is. de most meg nagyon lementél, meg nem tudok ilyen sebességgel Ne baj,
Most inkább javítsuk meg a hajót. Én valahogyan úgy arra jobban igényt tartanék. Mindjárt én is kiszállok innen, a hajó az megy magára teljes gőzzel. Addig remélem nem kerülnek megénk. Nem, elénk kerülnek. Jó, akkor visszarohanak, mert azok most fognak Oké, megénk most bemenni. pirosat kap. Megpróbálom én is Látom. lőni, csak alig bírom. Jaj, hogy ez valami rakétalövő. Igen, Az? igen. Jó, hogy Á. észrevetted. Ez a lángszóra, ez valami kegyetlen. Igen, ez a legdurvább fegyver szerintem. És nem tudok lemenni. Megpróbálok elkerülni a másik oldalukra, de Azért nem Nem adjuk fog könnyen összejönni. magunkat szerencsére. Hát, tudom mit tenni. Meg kell szenvednie. Jó, Balban is dead. Ejjjj. Amúgy itt van a negyedik emberkénk? Elben van negyedik emberkénk. Az, hogy itt te van, mozog. Meg mászkál. jó, elkerültünk a másik oldalukra most már. Oh. Jó, soroztam egy kicsit, de Itt nem most lesz lángszórójuk. ebbe a pillanatban ki is lőtték az ágyuk. Ha jól tudom, bal oldalon van. Igen, De van el neki. tudom. Van, mind a két oldalán van. Biztos, ami Bakker. biztos. És ezt Jó, mondom. jó. Jó, Na bassza. Az poén, hogy így lekkefinni hátéval mászkálunk? Igen, ez Amúgy. bajön. na végre. Amúgy tök jó. Hol a másik haverunk? Én azt nézem, várjál. Ott van van, kint a oda, világ van, végén. oda. Ott van Diplói mentei. jobb oldal. Hát azt nézem, hogy mi a pálya E2-n. közepén volt valahol a roncsnál, nem? Nem tudom mit csinál. Hát jó van, de hát Waiting Ő Ő Azt külön világot él? kapitán. Igen. Nem akarod elindítani ezt? gyerünk már! Nem, még gyönyörködtem egy kicsit a térképbe, hogy tudok itt navigálni. Mondjuk sok mindent nem tudok meg a térképével, de na, Amúgy ez Valaki megvan, hogy egy kifogás. gyerek átlépett izébe? Lövészbe? mondjuk én nekem azt Nem, már mondjátok meg, másik hogy gyerekünk van. Ja, már másik gyerekünk van. Légy üdvözöl. jaj, miért van nektek gyereketek? Adnék ilyen embereknek. Hagyd már abba a helyét, tüteted a képen. Helyé. Köszönöm. Nem téged ütlek. Téged ütnélek? Ja, hogy engem csak ütni lehet? Sajnos nem lehet. Na de most komolyan, hol van a másik hajó? Valaki látja, írjon. A térkép szerint pont mögöttünk van egy. De szerintem el nem mi lesz. Aztán látom a térképen hol van. Menne a tűzbe? Ja nem, ott van, látom, 1500-ra van egy. Meg Ne kéne akarj átmenni a megakadályozni lyukon. ezeket. Ne akarj átmenni Ne. a lyukon. Miért? Mert te vezetsz. Várjál, felkészülök. Elmegyek a Miért? ballonhoz. Nem egyszer. Oké. Igen, én Oké, behúnyom a nyugodtan szemem. mehetünk. Gyerünk. Látni sem akarom. Tök granátkettő, nem tudom mit. És most oldalról megtámadnak minket. Yeah! Lövöm őket. 900-ra. Ott a haverunk. Nem megy el odáig, az a legszebb. Én addig újra törtök. Ketten is itt vannak. Ők bezzeg összefognak. Úristen, mit kap a már? Azt megsorozták.
Gyerünk. Ajajaj. Ezt már most lefújom. Fakadj bele. Jó, kapja a kritet, én meg az ágyúval lőttem, ameddig... És még nem... Úristen! És én megyek a flangjáró. Jó, ez az, van befelé 1000-rel, mert az úgy konkrét. Jó, újra van. Az. Meg kéne tanulni rendesen. Jó. Teljes mértékben nem látom őket. Nem baj az. Az a lényeg, hogy ősolássanak minket, és akkor tökéletes. De amúgy már 3-at levittek, vagy? Ja nem? Mi? 3 Igen. De. van. Kétszer megölték a másikat. Oh my gosh. Madár. Jaj, mit van? Azért nehogy már nullára verjenek, az azért csúnya lenne. Hát, hogyha ezzel múlik. És nem kapja a kritet, az a legszörnyűbb. Jó, leestem, király, nagyszerű. Persze, innen ne lehessen fújni rá. Nem? Kurva jó. Jó, viszont ez 0 lesz. Ez egy gyönyörű szép vereség lesz. Hát, Még az egy Shakira nevű hajót. És kész, bekerült megint. Jó, csak nem tudok se kormányozni, se repülni. És legalább a ballon működik Hát. úgy, ahogy. Beírta, hogy good job, erre visszaírta, hogy kösz. Hát. Oké, kapott egy adag kritet, csak nagyon felénk került. Nem baj, hát addig jó, addig nem tud lőni. Megint Szóval, átmegy. mert megint bíró. Tenger alatt járó. De ez már kenyerges. Süllyedünk! LOL! Sírva fakadva. Az... Most elkezdtem lebegni a vízen, még az előbb rajta maradtam a hajón és a víz alatt voltam. Hogy a picsába éljük ezt túl most őszintén? Mondja ezt meg nekem valaki. Én addig lövök egy halat. Lesz vacsoránk. De nem már, mi ez? Mi ez? Bocsánat Hát ez írja. valamire kellett. Jó, ezt a hajót meg se sebeztük speciál. Szinte sem. Na jó, az jó. Na jó, Kicsi szerintem baj, de most amúgy kb. szinte Mindent sem. rosszul csináltunk, amit csak lehetett. Jó. Na, vagy nem tudom. Jó, gyerek nem kap semmit, mert béna volt. De nem tudom, hogy az a másik kapitány, az így... Elején is ott állt egy Vissza helybe, lehet azt úgy nem értettem, direkt mellé is repültem. Amíg néztem, hogy ott náluk egy-két gyerek az ott állt. Amúgy van még 17 percünk, szerintem nyomassunk le még egy kört. Ennél Jó. csak jobb lehet. Hát Oké, nagyon Csak reméljük. éppenséggel Mondjuk ugyanaz a csapat. 2 NG kéne legalább. Jó, átmegyek Kettő. Engibe. De hogy az a hülye gyerek ott egyes szinten ott kalinkál. Méghozzá Ez semmit nem ér. távcsővel. Igen. Madort, de jó neki. Azt hiszem, hogy madár. Na, de mi indulhatunk, Pajti, nem? Akkor nyomja egy Radit. Nem tudjuk átrakni a gyereket? Na. Nem. Report. Ő most már velünk marad? Ő a mi kis házi állatunk.
Ő a Hogy tanítványunk. hívják, hogy Thomas? Thomas a görény. Ifjú. Thomas a Pet. Pet. Pat is dead. Ajaj, na indítsátok már, tele van a hajó mindenkinek, de senki nem képes rányomni arra a gombra, hogy ready, ott van jobb oldal alul, de egyik kapitány se nyom rá. Nézzétek ready. meg a pirosnak a hajójának a nevét. Hát én szerintem Igen, megvan, és? hogy miért nem tudott lezuhanni. Ezek mindent kibírnak. Hát... Igen. Mert Trabantot elvezetik. Ők nem Trabanttal járnak már most. Nem tudom mivel járnak. Ő náluk a Trabant az Legyen a az mi ilyen- hajónknak valami különleges neve? Jó, legyen, várjatok. Hát nem is tudom. Csak azért, Nem hogy ismerik a Trabantot. örüljenek. Örüljenek, fuck. Ő náluk Rada van. Ja. De az minden mennyiségben. Legyen a nevünk Fuck Russia, és akkor örülni fognak. Valami azt sugja, hogy akkor mi nagyon ki lennénk csinálva. Legyen a nevünk USA Army. Hát nem tudom. Nem, jó ez, nyomd be, hogy go, aztán Ready. menjünk. Ready. És már csak Ready. egy valaki hiányzik. De egész Mondanom eddig kell. nem tudták benyomni. De várj, ezt csak a teamnek írom. Party. Na, nyomjátok már be a ready, ott van alul jobb oldalt. Piros, nyom be. Nem, nekem nincs ott. Nem, neked nincs, de náluk a kapitánynak ott kéne, hogy legyen. Nem tudom beírni a vizét, de jó. 7, 3, 2, 2, 1. 1, nagyon izgalmas. Jó. Amúgy ja, 7, 3, 2, 1. Így számolt lefelé. Megint ez a pálya. Ez az, legalább nem fogunk a földön pattogni, hanem a vízen fogunk lebegni. Víz vagy a alatt. vízben fogunk lenni. De amúgy Nem nektek is igaz, volt, nekem hogy... már volt olyan, hogy feldobott a víz tetejére, igen. Igen, amúgy. King Riggers. Na, let's do it. Felcsapkodom egy kicsit a motort. Milyen motort? Hát mi ez, mi a szar? Hol motort? Az... Az De jó, hogy páncél. nekem még amúgy nem Bakkerman. töltött be. Mindenki Na, készen áll, látod, csak a na, kapitány látod. nem. Nem Igen. töltött be. Ezt, hogy nem tölted be, mindjárt megkalapálok és jól leszem. Nem tudom. Na. Na, Jó, gyerünk, ott meg gyerünk. már tüzelnek felénk. Jó, hát Mi kékek Na. vagyunk. Kékek vagyunk. Ó, és mi ez a hajó? Eltalálta ilyen távolra, de jó. És tökre nem találnak. 600. Jó van, a másikat lövöldöz, okos gyerek. Igen, Ő is hagyd eltalál neki. minket. Én meg nem tudom eltalálni, ez mi Isten. Nem tudom. Betöltöttél? Remélem, igen, mert TNT-t elveszítettük? kezdünk. nem, itt vagyok. Jó. Csak nem képes kommunikációt folytatni velünk. Because nem. Remélem ezt nem mi kaptuk. Pajzs eléggé ramagy kezd lenni. Azt csinálom, Bakkerman. Most De hol nem a... tudok mit csinálni. Ja, a másikat lövi, jó van. Ez ott velünk szemben már nagyon romacs. Azt le kéne szedni. Velünk szemben rohan? Bal oldalt elől. Ja.
Oké, megvan egy. Megpróbálom azt a ballont. Jó, a másik mögöttünk van. Megvan. Forduljon, kapitány úr! Fordulok. Forduljon Ajaj, már kapja a gyorsabban! kritet. Oké, megyek le. Szerintem lentről már le lehet szedni. Aha, nagyon kapja a kritet, jó, ez meg lesz. És megcsinálják. Jó, megint kritet. Jó, az nekünk. Kicsit följebb kerülünk. Jó, teljesen jó helyen vagyunk. Nekiményjük most már. Megint akar kerülni, de már nagyon Megvan. szar állapotban van. Ha, Tényleg nagyon szar állapotban van. Ez szép volt. Csak Ajaj, lő, tűzzel. Várjál már! Az a barátunk, ne lőjed már! Ja. Ups. kékek vagyunk, te. Jó, én tudom. Teszteltelek titeket. Oké, Én alsó is ezt motor mondanám. Jó. vagy mi ez? Szélmalmú. Az. Ez motor? Tök jó. Az motor. Nagyon sokat voltam léghajóban. De mögénk akar kerülni. Jó, parti. De sikerült. Pucsítsunk be neki, ez az mindig jó. Az mindig jó szokott jönni. Búzza elébe pucsítasz. Na, háj. Mit akarsz? Jó, nem tudok előni odáig. Mi nagy? Viszont ezt itt elől most megkapja magáit. Még ezért jobban kaphatnám. Oké, kritet kap tőlünk már. Nem találja el. Na végre. Hát... Istenem, így érte. No, csak szedünk valami pontot. Nagyon menekülni akar, de ne hagyjuk most meglógni. Nem hagyjuk. Nyugi. Megyek lentre. Mind a ketten itt vagyunk, akkor jó. Jéghegy. Süllyedünk. Igen, ennél lejjebben nem tudunk menni. Legalábbis én nem szándékozok ezzel a nagyobb hajóval. Remélem csapattársunk megoldja. Én igazából már nem is látom. Nem tudom, mi már nem követjük. Pont mellettünk van. Most alattunk. Jó, de nem tudunk oda lemenni. Esetleg igen onnan. Mi hajónk nagyobb? De ő is beszorult oda. Igen, most kell kifingatni. Beszorult oda. Hát, állj meg. Ott az alagúton is jön egy, mi szerintem arra menjünk rá. Várjál, majd innen csak most megold. tudom lőni. És kritet kapja, jó, szétrobban. Basszus, hogy ti vagy. Velünk szembe van? Jó, megyek. Lentre akkor. Jó, menjél. Kapja. Jó, hát nincsen sok lőszer. Még egy kicsit. Jó, most kapja elég Nem. rendesen úgy. Az jó, motornak adjatok. Kritet, jó, szép volt. Jön az út, velünk Szemben, szembe, meg igen. most álltak föl. Jön az útcsó. Most indultak. Ezt kinyírjuk, akkor vége. Jobb oldalról fogunk Na, ez- lőni. Oké, kapja. Alacsonyan vagyunk. Kicsit nekiállok és javítgatok. Szerintem őt is fújja Pont vissza. mögöttünk siklott el a másik hajó, már megijedtem, hogy belénk jön. Ja, ott van le. Egy méteren múlt. Láttam.
Alattunk van egy enemy. Igen, csak De a alattunk van a mi felülsőre hajónk kéne is. menni. És félek, hogy... Nem, nincs alattunk, mellettünk van lejjebb. Tehát süllyedhetsz, és Akkor- nagyon hegy sincs. Csak Mondjátok, hogy szemben. merre? Lefele? Ja, hát konkrétan majdnem alattunk van. A Russia nevű hajó. Russia. Rassa. Van egy ilyen szám. Jó, ne, el ne kezdve, aztán betegeli a YouTube, mint a durolásod. Jó, de az drága. ne süllyedj tovább. Hátulról is ott van a... Visszatért? Jó, akkor Hogy? szedjük. Már kapott is egyet. Visszajött a buliba. Ennek a hajónak a bal oldala nem a legjobb. Szerintem így fogunk nekik adni. Ó, honnan kaptunk mit tüzet? Aki mellettünk van hajó. De én már adom neki a kritet. Jó, én meg nem tudom majd eloldani. Igen, én is most hiszem, Ennyi már tízzel. fel. Oké. Mert nekem olyan van, amelyiktől 11 másodpercig nem tudja meggyújtani. De viszont nem érek vele semmit, hogyha egyszerűen. Megyek inkább a izért utam. Jó. Hát ez most ez egy Igen, ezt eldelt kicsikét- csata. Igen. Elszarintottuk, mert mindkettőre rá akartunk menni. Szép. Oho. Csak sikerült. Én is az a tüskés hajam. Hát, nem igaz. Nem De. csinálta semmit. Csak Na jó. ott Szerintem ezzel a két Általában. menettel zárjuk le a első... Sorsoljunk egy újat. Jó, Élveztem. először is köszönjük a figyelmet. Nem sokára Igen, találkozunk. igen. Nézzetek sokat minket, mert nem csinálunk Hát, hogyha- Jó, hát ezt nagyon kellett volna a végére. Na, sziasztok! Köszönjétek el szépen! Sziasztok. Aj.